Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a személy, akire gondoltok. Ma ezt a videót csinálom, vagy ezt hozom, úgyhogy lássuk is. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyával 3 lapot kérek arról, hogy mit nem mond el az a személy, akire a néző gondol. Kollektív kivetés, és remélem, hogy találtok benne valami olyat, ami számotokra jó lehet. Mit nem mond el a személy, akire gondol? Ez volt az első. Megnézzük a másikat, hogy mit nem mond el az a személy. Mi az, amiről nem beszél? Vagy azért, mert nem tud, vagy tulajdonképpen nem is akar. Ez volt a második, és a harmadik, az a szokásosan a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája. Ezt elmondaná, ha tudna beszélni róla, ha lenne lehetősége vagy bátorsága. Szóval mi az, amit elmondana mégis ezekkel összefüggésben? Mi az, amit mégis mondana? No. Hát, mert úgy látszik, hogy az első pakliból kijött a botok 4-es, az érméklovagja és a kardok 3-as. A következőből kijött a kardok 10-es, a bolond és a mágus. Nagyon érdekes, mert hogy középre a bolond jött ki. Vagyis úgy látom, hogy amiről ő nem beszél, az mindenképpen egy hatalmas új kezdet. Ezen gondolkodik, és itt a mágussal úgy látom, hogy már több az, mint gondolat a fejében, hanem ez ilyen sokkal nehezebb itt a megvalósítás, mint hogy kigondolom, aztán indulok. Itt szó szerint varázsolni kell hozzá, ahhoz, hogy ő ebből realitást csináljon. Mert úgy látszik, hogy itt a botok 4-esen jelen esetben az érmék lovagjával olyan, mint hogyha lenne egy álomkép az ő fejében, egy harmonikus, boldog kapcsolatról, de elkezdett belőle kihátrálni. És ez lehet egy házasság, egy meglévő kapcsolat, amiből ő elkezdett kihátrálni, mert bár úgy látszik, hogy ott nagy az öröm, nagy a vigasság, nagy a jólét, nagy a harmónia, de valahogy mégis ő nem érzi jól ott magát, és lóra pattant, de hát nem a vágtatóra, hanem amelyik szépen, komótosan elindul, és viszi magával az értékeit. Ez, hogy viszi magával az értékeit, ez aztán őt jócskán visszahúzza, és megakadályozza abban, hogy ő ezen az úton gyorsan túllendüljön. Ami még akadályozza őt, ez a hatalmas szívfájdalom, itt a kardok 3-asával, mert itt állandóan visszaemlékezik, állandóan arra fókuszál, hogy milyen szívfájdalom érte, hogyan szúrták őt, vagyis hogyan sebezték meg a szívét, akár abban a kapcsolatban, tehát abban a harmonikusnak tűnő kapcsolatban, amit éppen elhagyó félben van, de minden esetre ő most olyan energiában lehet, amiről nem beszél, nem is biztos, hogy tudatában van, amikor éppen siratja azokat a kihagyott lehetőségeket, ami ott volt. És tulajdonképpen
egy kapcsolat lezárásánál, a vállásnál is például, de egy halálesetnél is, ha jól őszinték vagyunk magunkba, és jól belegondolunk, akkor ott is mindig tulajdonképpen a kihagyott lehetőségeket sajnáljuk, és azt síratjuk. És nem, és azt síratjuk még minden esetben, hogy mi lehetett volna. De az csak lehetett volna, és itt az lenne a jó ilyen esetben az ő részéről is, hogyha ezt úgy végig gondolná, hogy miért nem lett. Én hogyan járultam hozzá ahhoz, hogy nem lett. És ez lenne minden kapcsolat lezárásának, ez lenne a kulcsa, hogy utána, amikor így síratjuk a kapcsolatot, akkor ezt így magunkban vizsgáljuk meg, hogy miért nem lett. Én mit vártam attól a kapcsolattól, miért nem úgy alakult, és nem a másik, hanem én. Miért nem úgy alakult én miattam. És az, hogy a másikra én olyan tulajdonságokat aggattam fel, amivel ő nem rendelkezett, az az én hibám, és erre is rá kell látni. Tehát, hogy amikor például valakivel összeköltözünk, akkor mit látunk bele? Nagyon sokan azt gondolják, hogy majd akkor, ha már együtt leszünk, akkor majd ő így fog változni, meg úgy fog idomulni, és ezt fog csinálni. Nem fog. Tehát, hogy azt azért mindig tudni kell, hogy vagyis annak a tudatában kell elkezdeni egy kapcsolatot, hogy pontosan ugyanazt fogja csinálni, mint előtte. Tehát akinek mindenféle probléma nélkül tud harmadik személlyel viszonyt létrehozni újra és újra, az ha én velem csinálja, és utána hozzám költözik, akkor én mellettem is fog ő harmadikat keresni. Nem fog megváltozni, kivéve, hogyha én nem vagy nem tűröm el. Mert hogy ő azért csinálta, vagy azért csinálhatta, mert eltűrték neki. Ezt viszont megint csak én tőlem függ, és nem tőle, nem a harmadik személytől, és ezt egy példának mondtam. Tehát, hogy így tudjuk csak befolyásolni a dolgainkat, és ő most ezen a lassú érmék lovagja úton, ahol ő tart, amin ő hát siránkozva nézi a múltat, vagy siránkozik a sebein, emögött is ez van, tehát hogy ő neki kell. És bizony nagyon gyakran, amikor így siránkozunk, akkor megállapítjuk, hogy minket aztán jól hátba szúrtak, velünk aztán jól kicsesztek, és a padlóra küldtek, és senki nem volt tekintettel ránk, és igen, ez megint csak a sajnálkozásnak, a sajnálatnak, és ilyenkor, amikor már tudatosabb az önismeret úton jár az ember, akkor már azt is megkérdezi magától, hogy igen ám, de vajon miért kellett ezt nekem megtapasztalni, mit kellene ebből meglátnom, milyen életfeladat lehet emögött, amit ha meghaladok, akkor sokkal jobb élet vár rám. Ugyanis talán már beszéltem róla, hogy például minden jelnek, ugye sokan mondják azt, hogy én kos vagyok, meg rák vagyok, meg skorpió vagyok, oké, minden jelnek van egy alacsony szintje, és a legtöbben azt a szintet éljük. És amikor elkezdünk önismerettel foglalkozni, elkezdünk más magasabb szempontokból, vagy magasabb nézőpontból rálátni az életünkre, például itt, amit mondtam, akkor, és azt megoldjuk, akkor onnantól kezdve már nem azt az alacsony szintet éljük. Például megint a kosról beszélek, és ugye a bolond az a kosnak a kártyája is. Hát a kosnak az alacsony szintje az az agresszív, a könnyen megharagszik, könnyen dűbe gurul, könnyen eljár a keze, úgy csúnyán tud visszaszólni, nehezen tudja féken tartani magát, rengeteg az energiája, és ha azt nem vezeti le, akkor mindenki azt éli meg vele kapcsolatosan, hogy vele csak állandóan a baj van, de hogyha erre így rájövünk,
Illetve például mondok egy példát, egy boxoló, akinek nagyon erőteljes kos halmozódása van, az a ringben, tehát a boxringben éli ki azt az agresszióját, míg egy másik ember, akinek nem így csinálnak, tehát nem teszi lehetővé, vagy nem ismerik fel, hogy ilyen sok az energia benne, az meg az utcán lesz majd kötekedő, vagy otthon, vagy a családjában. Szóval, hogy itt ezt a kardok 10-es állapotot, ezt ilyen szempontból is érdemes megfigyelni, megnézni, hogy én mit nem vettem észre, hogy hagytam, hogy a hátam mögé kerüljenek és belém szórják ezeket. Hol bíztam túlzottan, és miért voltam ilyen hiszékeny, és miért fordulhatott ez elő? És először fordult velem ilyen elő, vagy többször? Tehát, hogy ő neki is ezeket a kérdéseket jó lenne feltenni magában, mert ezek fogják őt előbbre vinni. De úgy látom, hogy egyelőre mondom, még csak a siratja magát állapotban tart, viszont már valahol itt elkezdődött benne ez a két másik energia is, a bolond és a mágus energia, ami mindkettő nagy arkánum, tehát úgy is mondhatjuk, hogy nem önszántából kezdődött el benne ez az energia, hanem ez égi befolyás hatására, ugyanis a nagy arkánumokkal jelzett dolgok, azok mindig ilyen sors feladatok, ilyen sorsszerű változásokat mutatnak, és hát ennek az irányítása, ez nagyon sokszor az égiek kezében van. Ugyanígy a torony is nagy arkánum, tehát amikor ők kihúzzák a talajt a lábunk alól, akkor az azt jelenti, hogy nagyon sokáig nem vettünk tudomást arról, hogy mit kellett volna csinálni. Itt a bolond lapja azt mutatja, hogy indulni kell, és valószínűleg ez a személy érzi, hogy indulni kell, mint ahogy látszik, el is indult, nem nagy örömmel, nem nagy kedvel, mert még ez a valaha fejében megszületett vágy, álom, ezt fogva tartja, és ezt nehezen viseli, de az égiek adnak neki lehetőséget arra, hogy ezen túljusson, csak ha te vársz arra, hogy ez a személy megérkezzen, akkor azt tudom erre mondani, hogy hát nem holnap lesz, nem gyorsan mennek ezek a dolgok, még akkor sem, hogyha itt már jön a számára az égi segítség, mert ez a két lap, ez a szabad akaratról is szól még, tehát itt még nem olyan szinten avatkoznak be a föntiek, mint mondtam az előbb a tornyot, hogy ő neki már muszáj dönteni, itt még hagynak időt arra, hogy jól van, akkor sírassad csak magadat egy kicsit, hát ha önszántatból is önmagadtól rájössz, itt ugye, amit elmondtam, rájössz arra, hogy tegyél fel kérdéseket, és hogy hogyan tudod megváltoztatni az életed, mert akkor tudsz tiszta lappal indulni egy új világ felé, ahol újféle varázslatokat tudsz megoldani, hogyha magadat megismered. Mert ha nem ismered meg magadat, akkor ugyanolyan rossz varázslatokat fogsz létrehozni, mint ahogy eddig tetted, és akkor ez a csodálatosnak tűnő lehetőség ugyanúgy a szenvedésé alakul. No hát ez az állapot, amiben ő van, és tulajdonképpen ebből ő szerintem egyedül azt éli meg, hogy sajnálja, ami történik, sajnálja a történteket, és talán még azt is el tudom itt mondani, hogy ilyenkor nagyon gyakran, főleg ha alacsony a megélési szintje, akkor azt szoktuk, hibáztatunk másokat. És legtöbbször ez arra utal, amikor mindig találunk valaki hibásat, hogy akkor alacsony a szintünk, tudatszintünk, ott bizony rezgésszintünk, ott bizony emelni kell, mert addig nincs is megoldás, ameddig olyan alacsony szinten vagyunk, mert nem vesszük észre. Tehát hiába
mm, hiába teszek ide bármilyen szép fehér csokit például, ti csak a fehér telítőt látjátok, és nem látjátok meg rajta a fehér csokit. Na, most egy ilyen nagyon durva, bugyuta kis példát mondtam, de annyira el tudja vakítani az embert a más dolog, a másra fókuszálás, hogy nem veszi észre, pedig hát imádom a fehér csokit mondjuk, és akkor mégsem veszem észre, szóval, hogy így erről lehet szó. Na, nézzük akkor ezeket a lapokat, hogy ezek mi az, amiről beszélnek nekünk. Az első azt mondja, hogy túlságosan sok toxikus, túlságosan sok függősége van, olyan szokása, ami hát negatív hatással van az életére, és tulajdonképpen erre most jött rá mostanában, úgyhogy ez az első lap. A második lap azt mondja, hogy azt a kemény leckét kapta, hogy állandóan falba ütközik, és állandóan nem jól élte meg ezeket a dolgokat. Tulajdonképpen a szó szerint azt jelenti, hogy azt mondja, hogy mintha egy tonna tégla zuhanna rá, olyan nehéz ez a lecke, amit éppen kap az élettől. És itt az utolsónál viszont azt mondja, hogy a változás már közeleg, ugye, hogy az angol kifejezi, már itt van a sarkon, mi magyarul úgy mondjuk, hogy a kanyarban, és légy felkészülve, tehát, hogy arra biztatna téged, hogy ne aggódjál, bár nagyon nehéz leckéket kap a rossz szokásai miatt, azok miatt a dolgok miatt, amit ő megélt, és amire mostanában rájött, de hamarosan megérkezik a változás. Megint csak nagyon összhangban vannak ezek a lapok ezzel, hiszen ugye a bolond lapja is a változás, a hatalmas változásnak a lapja. Az érmék lovagja, ő az, aki már úton van, de elég lassan halad, viszont jön. És menet közben ő megküzd mindennel, hozza a maga értékeit, mert ahhoz ragaszkodik. Úgyhogy ezért mondja itt az utolsó lap is, ami nagyon harmonizál az eddig elmondottakkal, hogy légy felkészülve, mert itt van már kanyarba a változás, és csak ki kell várni, hogy ez a személy ezt végig csinálja, amiről nem beszél. Én viszont elmondtam, amit látok itt, úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót újra és újra. Köszönöm, hogyha megírjátok kommentben ezeket arról a véleményeteket, amiket így menet közben elmondok, hogy ezt például a kérdéseket szoktátok-e feltenni magatoknak, ezeket például itt, amit elmondtam, vagy a síratással kapcsolatosan ezt fölteszitek-e magatoknak, ha eddig nem is tettétek, most megteszitek-e, mert hogy ez nagyon fontos, és ez a lényeg benne, ezzel lehet tisztítani saját magunkat, és ahogy például a karmaoldásoknál is, vagy ahogyan én és a belső gyermekgyógyításnál is, én azt gondolom, hogy azt egyedül szinte lehetetlen megcsinálni, nem mondom, hogy egyáltalán nem lehet, de nagyon szükséges az, hogy legyen valaki, aki biztatást ad, illetve olyan biztatást, hogy megmondja, hogy mi az, amin gondolkodni érdemes, viszont a gondolkodást, az átgondolást azt nem tudom átvenni sem én, sem más helyettetek, és több helyről hallom, mostanában már többen írják, mondják azt, amit én is eddig is vallottam, hogy nincs olyan, hogy magától megoldódik egy karma. Nincs olyan, hogy eltörlik. Nincs karmatörés, nincs elvétel, mert nem ezért születünk. Azért születünk, hogy ezt meg kell szenvedni.
és minél tovább bízunk ilyen a másik oldal, a sötét oldalnak a csábításában, hogy gyere, és akkor majd én eltüntetem előled az összes akadályt, neked nem kell csinálni semmit. Na most, ha nem kell csinálni semmit, az biztos, hogy hazugságon alapul, és aki ebben hisz, az biztosan nem tudja sikeresen a saját karmájával megbirkózni, és újra próbálkozik is. És nagyon örülnénk, hogyha ezt többen is megértenék és elfogadnák, hogy ezzel muszáj beleállni, akármennyire is a belső késztetés, meg mindig van fontosabb dolog, mert egyre olyan energiák jönnek, mint ahogy itt is már a bolond energiája ott van. Tehát ami őt útra késztette, az a bolond energiája volt. És ez mindenkinél eljön, hogy akkor egy hatalmas ugrás kell csinálni bele a semmibe, és ezt az égiek fogják hozni mindenkinek, akinek ez már időszerűvé válik, és ezt jó lenne, hogyha minél hamarabb megértenénk, mert rengeteg fájdalmat tudunk megspórolni magunknak. Én ezért mindenkinek azt mondom el, amit én gondolok és látok, és amit én átéltem, és aminek tudom, hogy sokkal-sokkal jobb az eredménye, mint amire valaha is gondoltam volna, ahova jutottam, meg mások is, akik úgy beleteszik úgy Isten igazából az ő energiájukat, azoknál is hatalmas változásokat látok. Ha ilyen módon ki tudjátok venni mindig a kérdéseket, amit felteszek, vagy elmondok itt a videókban, akkor ti magatokon tudtok, és akkor így már tudtok előbbre lépni az életben, a saját feladatotokban, kikerülve azt a sok nehézséget, ami olyanokra vár, mint én is, aki meg se hallotta ezeket a kényszerítő energiákat az életében. Ha bármiben tudok segíteni, akkor tudtok a leírásban található elérhetőségen írni nekem. Egyéni videós kivetést a kapcsolati traumák oldása tagságnál tudtok kérni. Abban automatikusan benne van egy 20 perces egyéni videókérés, és az egyéni kivetés az pedig a 4-es szintű, ott meg a szokásos beszélgetős 1 órás kirakást tudom, illetve minden másnak a megbeszélését tudok abban segíteni. Várom mindannyiótokat, mindenkinek minden jót kívánok, addig is, ameddig találkozunk. Sziasztok!